vált fiú, és akkor nem bírtam már itt elmenni, de hátul már úgy jut, és akkor így már meg voltam elmenni a fújja, és ilyen fikáztam, és akkor... És ő mit csinált? Magadod elkenne judút, és akkor én magad elmentem a fújja. És aztán végül is el tudtátok kerülni a balesetet? Igen. Ügyes voltál nagyon.